Sziasztok, fiúk, lányok! A nevem Palásti Péter. Ez pedig itt a Hungarian Adventure legelső adása. Welcome, boys and girls. My name is Palásti Péter, and this is the very first episode of the Hungarian Adventure. A csatornát elsősorban azért hoztam létre, hogy segítsen mindazokat, akik szeretnének magyarul gyakorolni, vagy csupán szeretnének többet megtudni magáról az országról. I have created this channel for those people who like to practice the Hungarian language, or just want to know more about the country itself. A videóimat elsősorban azoknak ajánlom, akik már bizonyos mértékben tudnak magyarul. I recommend my videos mostly for those who already know a few things about the Hungarian language. A többiek számára azonban természetesen segítséget nyújtok azzal, hogy például minden egyes magyar mondatomat angolra is lefordítom. And for the other ones, I also try to help by repeating all of my Hungarian sentences also in English. Azt mondom, minden további vezető nélkül lássunk is bele, rendben? I say that without any further introduction, let's start it, shall we? A csatorna legelső adásaként egy nagyon alapvető, mégis rendkívül fontosságú témát hoztam el számotokra. For the very first episode of the channel, I brought you a very basic, but also very important topic, ami nem más, mint a magyar ABC, which is not else but the Hungarian alphabet. A magyar ABC összesen 44 betűt tartalmaz. The Hungarian alphabet contains altogether 44 letters. Közülük is meg tudunk különböztetni magánhangzókat és máshangzókat. From these letters, we can differentiate between vowels and consonants. Kezdjük talán a magánhangzókkal. Rendben? Let's start with the vowels. A magyar nyelven összesen 14 magánhangzót találunk. In the Hungarian language, we can find altogether 14 vowels. Ezek közül 7 rövid magánhangzó és 7 hosszú magánhangzó. From these vowels, 7 is a short vowel, and another 7 is a long vowel. Igazság szerint minden rövid magánhangzónak megvan a hosszú változata. In fact, all the short vowels has a longer version as well. Rendben. Lássuk melyek a rövid magánhangzók. Let's see the short vowels first. A. Alma. Apple. E. Ember. Human. I. Ima. Prayer. O. Olló. Scissors. Ö. Öröm. Joy. Új. Finger. Üzenet. Message. Most pedig térjünk át a hosszú magánhangzókra. Now let's turn into the field of long vowels. Ahogy azt már korábban említettem, minden egyes rövid magánhangzónak megvan a hosszabb változata. As I already mentioned, all of the short vowels has a longer version. Rendben, lássuk is őket. Okay, let's see all of them. A. Az a hosszú változata. The longer version of A. Például, for example, állat, animal. E. Az E hosszabb változata. The longer version of E. Például, for example, élet, life. I. Az I hosszabb változata. The longer version of E. Például, for example, ease, taste. O. Az O hosszabb változata. The longer version of O. Például, for example, óra, clock. Ő. Az Ö hosszabb változata. The longer version of Ö.
Például, for example, őz, deer. U, az U hosszabb változata. The longer version of U. Például, for example, új, new. Ü, az Ü hosszabb változata. The longer version of Ü. Például, for example, űr, space. Rendben. Ezek voltak a magánhangzók. Most pedig mit szólnátok néhány más hangzóhoz? Okay, these were the vowels. Now, what do you think about having some consonants? A magyar nyelven összesen 30 más hangzót találunk. In the Hungarian language, we can find altogether 30 consonants. Ezeknek a döntő többsége a magánhangzókhoz hasonlóan latin eredetű. Azonban van köztük összesen 4 idegen nyelvű is. Ez a Q, a W, az X és az Y. Most of the consonants, like the vowels, are Latin. However, there are also 4 foreign letters between them. And this is the Q, the W, the X and Y. Nagyon fontos kiemelni, hogy a magyar máshangzóknak 3 csoportját tudjuk megkülönböztetni. Ez az egyjegyű, a kétjegyű és a háromjegyű máshangzók csoportja. It's very important to notice that. In the Hungarian language, we can differentiate between 3 groups of consonants. These are the 1-digit consonants, the 2-digit ones, and the 3-digit ones. Kezdjük először a legegyszerűbbekkel, az egyjegyű máshangzókkal, amelyek tulajdonképpen megegyeznek az angol máshangzókkal. Let's start with the easiest ones, the 1-digit consonants, which are pretty much the same as the English ones. Okay? Lássuk őket. Let's see them. B. Kiejtés, pronunciation, B. Például, for example, béka, frog. C. Kiejtés, pronunciation, C. Például, for example, cica, cat. D. Kiejtés, pronunciation, D. Például, for example, dob, drum. F. Kiejtés, pronunciation, F. Például, for example, fej, head. G. Kiejtés, pronunciation, G. Például, for example, gomba, fungus. H. Kiejtés, pronunciation, H. Például, for example, ház, house. J. Kiejtés, pronunciation, J. Például, for example, jelen, present. K. Kiejtés, pronunciation, K. Például, for example, kalapács, hammer. L. Kiejtés, pronunciation, L. Például, for example, lélek, spirit. M. Kiejtés, pronunciation, M. Például, for example, mester, master. N. Kiejtés, pronunciation, N. Például, for example, nap, sun. P. Kiejtés, pronunciation, P. Például, for example, pop, priest. Q. A magyarban nincs olyan szó, ami tartalmazna Q-t. Általában K-val és V-vel helyettesítik, amelyek együtt kv hangot adnak. In the Hungarian language, there are no such word that contains a Q. It's usually replaced with the letters K and V. That together sounds like kv. Például, for example, kvadráns, quadrant.
R. Kiejtés, pronunciation, R. Például, for example, rák, crab. S. Kiejtés, pronunciation, S. Például, for example, sellő, mermaid. T. Kiejtés, pronunciation, T. Például, for example, teknős, turtle. V. Kiejtés, pronunciation, V. Például, for example, vér, blood. W. Kiejtés, pronunciation, V. Például, for example, veselényi. X. Kiejtés, pronunciation, X. Például, for example, xenon. Y. Kiejtés, pronunciation, I. Például, for example, evil. Fontos azonban kiemelni, hogy kétjegyű mással hangzó részeként általában nincs hangja. It's important to notice that when the ypsilon is a part of a two-digit consonant, it do not have a sound in usual. Z. Kiejtés, pronunciation, Z. Például, for example, zene, music. Oké, tehát ezek voltak az egyjegyű mással hangzók. Egyszerűek, nem igaz? So, these were the one-digit consonants. They're easy, aren't they? Azonban, ha bizonyos egyjegyű mással hangzókat összerakunk egymással, akkor kétjegyű mással hangzókat kaphatunk. However, if we put together certain one-digit consonants, we can have two-digit consonants. Fontos kiemelni, hogy a kétjegyű mással hangzók kiejtése általában jelentősen eltér az őket alkotó egyjegyű mással hangzó kiejtésétől. It's very important to notice that the pronunciation of the two-digit consonants are usually very different from the original one-digit consonants pronunciation. Okay? Szóval, lássuk a kétjegyű mással hangzókat. Let's see the two-digit consonants, shall we? C. Kiejtés, pronunciation, cs. A C és az S betűk kereszteződéséből. Created by the combination of letters C and S. Például, for example, csillag, star. Daisy. Kiejtés, pronunciation, Z. A D és a Z hang keresztezéséből. Created by the combination of letters D and Z. Például, for example, madzag, string. G. Kiejtés, pronunciation, Gy. A G és az Y betűk keresztezéséből. Created by the combination of letters G and Y. Például, for example, gyár, factory. LY-os J. Kiejtés, pronunciation, J. Az L és az Y betűk keresztezéséből. Created from the combination of letters L and Y. Például, for example, lyuk, hole. Oké, itt szeretnék megállni egy picit. I really would like to stop here for a minute. Nem tudom, hogy észrevettétek-e, de az LY-os J kiejtése nagyon hasonlított valamelyik korábbi egyegyű mással hangzó kiejtésére. I don't know if you noticed, but the pronunciation of the LY-os J was pretty much the same as one of the previous one-digit consonants. Hallgassuk csak meg még egyszer. Let's hear it once more. LY-os J. Kiejtés, pronunciation,
Jé. Igen, jól hallottuk. Az ellipszonos J kiejtése lényegében ugyanaz, mint a J betű kiejtése. The pronunciation of letter ellipsonos J is pretty much the same as the pronunciation of letter J. Ez pedig sok problémát szokott előidézni. And this thing creates a lot of problems. Ugyanis a magyarban nincs konkrét szabály arra, hogy mikor melyiket alkalmazzuk. Because in Hungarian, there are no such rule that would say us when and where should we use one another. Például, vegyünk két szót. Az egyik a jég, a másik pedig a lyuk. So, for example, let's have two words. One of them is jég, ice, and the other is lyuk, hole. Ahogyan azt hallhatjuk, mindkét szó j hanggal kezdődik. As we can hear it, both words starts with the sound j. Azonban, however, ha jobban megnézzük őket, akkor láthatjuk, hogy a jég szó pontos jével kezdődik, míg a lyuk szó ellipszonos jével. However, if we take a closer look to these words, we could say that the word jég starts with the letter j, while the word lyuk starts with the letter ellipszonos j. Nagyon vigyázzatok arra, hogy éppenséggel melyiket használjátok. Be very careful when you use one or another. Sajnálatos módon ezeket meg kell tanulni kívülről. Unfortunately, you have to memorize all of these words. Okay? Jó, folytassuk. Let's continue. Eny. Kiejtés, pronunciation, ny. Az N és az Y betű keresztezéséből. Created by the combination of letters N and Y. Például, for example, nyúl, rabbit. S. Kiejtés, pronunciation, S. Az S és a Z betű keresztezéséből. Created by the combination of letters S and Z. Például, for example, sail, wind. Ty. Kiejtés, pronunciation, ty. A T és az Y betű keresztezéséből. By the combination of letters T and Y. Például, for example, tyúk, chicken. Z. Kiejtés, pronunciation, zs. A Z és az S betű keresztezéséből. Created by the combination of letters Z and S. Például, for example, zsák, bag. Nagyon jól haladunk. We're really cruising this. Végül nem utolsó sorban, a magyar nyelven van egy háromjegyű mással hangzó is. És ez a DZ. Last but not least, the Hungarian language contains one 3-digit consonant. And this is the DZ. Lássuk őt is. Let's say him as well. DZ. Kiejtése, pronunciation, J. A D, a Z és az S betűk keresztezéséből. Created by the combination of letters D, Z and S. Például, for example, gin, ginny. Rendben. Ezek voltak a magyar nyelv betűi. These were the letters of the Hungarian language. Ne felejtjétek, ha szeretnétek megtanulni egy nyelvet, akkor az rengeteget kell gyakorolnotok. If you would like to learn a language, then you have to practice a lot. Ha arra van szükségetek, hallgassátok meg a videót 2-szer, 5-ször, de akár 10-szer is ahhoz, hogy a fejetekbe menjen.
If it's necessary for you, then repeat this video 2, 5, or even 10 times if you need it to get in your head. Remélem tetszett a videóm. I hope you enjoyed my video. Ha igen, iratkozzatok fel, vagy hagyjatok egy lájkot. If yes, then subscribe and leave a like. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, és hamarosan találkozunk. I'm really pleased to have you this time, and we will meet soon enough. Bye bye! Mindegy, sziasztok!